Sziasztok! Jó reggelt! Április 4-e 2026. Itt vagyunk a 3-as határhegyen. Itt mögöttem van egy ilyen valamilyen adótorony, és itt pedig van egy ilyen kavicsos parkoló, ilyen kiülős résszel. És voltunk már itt korábban is, néhány évvel ezelőtt, ez ugye a Kőszegi hegységben található, az osztrák határhoz nagyon közel, és azért jöttünk most is ide, hát itt van a lakókocsi a háttérben, mert ez egy szinte tökéletes parkolóhely. Hát annyi hibája van, hogy a mobilnet az nem igazán erős, éjszaka nincs is, nappal is ilyen viszonylag gyenge, de azért működik. A lényeg, hogy hát nem tudom pontosan mennyi időre, kb. Egy hétre jöttünk ide a Kőszegi hegység környékére, főleg túrázással fogjuk tölteni az időt. Ez a helyszín, ez ilyen lakókocsis vagy lakóautós éjszakázásra nagyon ajánlott, mindenkinek tudom ajánlani. Nyugis el lehet férni ezen a kavicsos placon, teljesen vízszintes is, úgyhogy tök jó. Ma egy 15 kilométeres kört megyünk, részben az osztrák határvonalon, majd mutatni fogom. Akit érdekel, az tartson velünk, ma is induljon a túra. A hely koordinátáit megtalálod a videó leírásában. Hétköznap nyugis, hétvégén viszont elég forgalmas ez a parkoló, de éjszaka csendes és kihalt. Az első túránk innen indult, ennek az útvonalát is beteszem a videó leírásába. Na, mehetesz elé. Nagyon laza. Na és ez pedig az írott kő, körülbelül 3 kilométerre a 3-as határhegytől, ami egyébként az viszont érdekes, hogy a 3-as határhegy az nem a határon van, ez viszont igen, és hát ugye van itt egy ilyen kilátó, és baromi jó a panoráma, ülőhely, van ott egy mosdó konténer is, azt nem tudom, hogy nyitva van-e, amikor legutóbb itt voltunk, akkor zárva volt, de minden esetre gyönyörű ez a hely is. Na és ez itt maga végül is az írott kő, ez a kődarab, és ott van rajta egy vésés, majd megmutatom mindjárt közelről. Nem lehet, hát C, B, E betűk, nem lehet tudni, hogy pontosan mit jelent, lehet, hogy ez volt a Battyányi és Eszterházy birtokok határa, és ide belevésték a kőbe, és igazából ez maga az írott kő, és ez már egyébként az osztrák oldalon van, onnan a kilátótól, látod, egy körülbelül 40 méterre. Az lenne az, mert hát itt azért többféle vésés is van. Hát igen. És innentől kezdve pedig jó pár kilométeren keresztül közvetlenül a határvonalon megyünk rajta. Itt vezet az útvonal, mindjárt mutatom is, itt végig ilyen határkövek vannak, ott is egy, tehát konkrétan ez itt az osztrák-magyar határ, és itt rajta megy az útvonal.
Állj. Jó. Állj. Lészi. Habaj. Jaj, most nem meg kellett volna állni a kettő között. A Kőszegi hegységben sok kis barlang van, az útvonalunkon is többet bekukkanthattunk. Volt valami más. Na ez viszont már barlang. Na, hoca. Na, hoca, gyere. Hát ez meg mi? Itt az útvonal érinti velem települést is, de szerencsére csak egy rövid szakaszon, és ott is itt a patakparton a házak ott látszanak a távolban, de ennyi belefér. És hát most van az utolsó egyharmada az útnak, az gyakorlatilag, vagy hát kevesebb is, mint egyharmada, inkább csak ilyen 3-4 kilométer, hogy hát így gyakorlatilag egy húzamba fölfelé innen Velemből fel kell mennünk a 3-as határhegyre, úgyhogy brutál emelkedő a következő, hát nem is tudom, 1,5 órában. Gyertek! Gyerünk, cocokocsi! Sziasztok! Április 6-a körülbelül délelőtt 9:30. Átjöttünk egy másik helyre, ez
légvonalban körülbelül 4-5 kilométerre van a 3-as határhegytől, de mivel ez az út, amin van, ez egyirányú, és csak a másik irányból egyirányú, ezért be kellett hozzá menni Kőszegre és úgy idejönni, szóval így 20 kilométer. Tegnap ugyan csináltunk még a tegnap előttihez hasonló hosszúságú, kb. 15 kilométeres túrát, de arról nem készítettem felvételeket. Mivel viszont az elmúlt 2 napban túráztunk, már egy picit elfáradtunk, úgyhogy ma pihenőnapot tartunk. Itt a közelben, arra felé majd mutatni fogom, van egy ilyen biciklis, downhill-es egyesületnek egy ilyen pihenőháza, és ott annak a környékén van egy erdei tornapálya, egy picit edzegetünk, egy picit sétálunk a környéken, meg megmutatom nektek az új hűtőt, ez is a Vevortól van, de ez nagyobb, egy 35 literest használtunk eddig, ez egy 48 literes, és megmutatom, hogy miben jobb, miben fejlődött a 2 év alatt ahhoz képest, amit eddig használtunk. Az 1944-es hatalomátvétel után a Vörös Hadsereg előrenyomulása miatt néhány hét után a nyilas vezetés elhagyta Budapestet, és végül itt, Kőszeg mellett építettek a számukra baraktábort, majd bunkert is, aminek a maradványai ma is láthatóak, beomlott üregek és egy romos épület formájában. Szálasi Ferenc 1945 márciusában használta. Ezután ejtettük útba az erdei tornapályát, ami hát elég furcsa gyakorlatokat ajánl, és helyenként már az eszközök állapota sem a legjobb. Na és ahogy ígértem a hűtőről egy pár mondatot, ez nem 48, hanem 45 literes, most megnéztem a használati útmutatójába, de ez a plusz 10 liter, a korábbi 35 litereshez képest meglehetősen érezhető. Most megmutatom majd mindjárt belül. Annál az volt, hogy hát amennyi cuccot így egy hétre szoktunk hozni, ilyen készkajákat is szoktunk hozni, meg alapanyagokat, kolbászt, sajtot, meg ilyesmit, azok a másikba is beszoktak férni, de úgy nagyon neccesen, nagyon erősen kellett tetriszezni, hogy jól beférjenek. Ebbe meg igazából, hát nézd meg, csak így igazából szinte csak így be kell hányni, és bőven befér egy csomó műanyagdoboz. Ott lent, nézd meg, még lejjebb van az alja, tehát ez nem is tudom, ennek a magassága az aljától ide fölfelé, ez biztos, hogy több mint 50 centi. Meg, amit még észrevettem, mint lényeges különbség a másikhoz képest, hogy egyszerűen kevesebb áramot fogyaszt, meg ritkábban megy a kompresszora, amit már itt töltünk, végig mindhárom nap ment folyamatosan a hűtő, és ma nemrég töltöttem rá, 43%-ig merült a Powerstation, ez egy 1,5 kWh akku van benne, és
most kellett rátölteni, a lakókocsiban van egy 315 amperórás nagyakú, arra, és meg egy napelemrendszer, arról rátöltöttünk, tehát ez azt jelenti, hogy néhány napot elmegy róla, és néhány naponta lehet tölteni, és egyébként, vagy hát kell tölteni, és egyébként ott abban a papírdobozban meg egy 200 wattos ilyen összecsukható napelemtábla van, azzal is külön lehet tölteni a Powerstation-t. Hát nyáron, nyilván most április van, nyáron, amikor nagy meleg van, akkor azért gyorsabban merül, de ahogy mondtam, meglepően keveset fogyaszt, van öko módja is, és akkor is szépen tartja. Most én 4 fokra állítottam, és így is napokig elmegy erről a Powerstationről, úgyhogy eléggé takarékos. Most már ez a többedik utunk, amikor ezt a Zampést használjuk. Teljesen jó, egy ilyen nem túl kicsi, nem túl nagy, hát ott egy ilyen egészen jó kis helyen elfér a csomagtartóba, de mégis van benne kraft bőven, és itt mutatom, látod, nemrég töltöttem fel, most 91%-ot mutat, most megint 2-3 napra ez itt bírja a hűtőt a kocsiban. És hát ha már itt vagyunk a csomagtartóban, még azt megmutatom, egyébként ennek a Powerstationnek is van külön bemutató videója, meg azt a vevoros létrát is hordjuk mindig magunkkal, ott az az összecsukható, annak is van külön bemutató videója, ha még nem letted itt megnézheted. Azt például azért hordom magammal, mert hát ilyen kicsire összecsukható, de ezzel együtt itt simán elfér a csomagtartóba, de ezzel együtt ez 3 méter hosszú, mert hogyha az ilyen helyeken, mint itt is, ahol fák vannak a lakókocsi fölött, esetleg ráhullanak a falevelek, ott fönt van a lakókocsi tetején a napelem, akkor le tudjam tisztítani, mert már néhány falevél is eléggé le tudja csökkenteni a termelést, és akkor így neki támasztom ide a létrát, és ott simán le tudom takarítani, azért hordjuk magunkkal. Úgyhogy na, erről a hűtőről ebbe a videóban csak ennyit akartam elmondani, lesz majd róla külön egy bemutató videó, ahol nagyon részletesen meg fogom mutatni, meg a telefonos alkalmazását is, meg az összes funkcióját meg kívül belül, amint az a videó kész lesz, majd itt meg tudod nézni. Úgyhogy végül is erről csak ennyit akartam domálni. Ja, és az egyébként még fontos az ilyen hűtőknél, hogy úgy legyen elhelyezve, hogy hát ott itt is, ahol van ez a hűtőrácsa, itt beszívja a levegőt, itt ezen az oldalon meg kifújja, mindegyik szabadon legyen hagyva, tehát amikor be van csukva a csomagtartó, akkor itt is van, itt marad egy ilyen 8-10 centi hely, meg itt is marad hely, hogy tudjon járni a levegő, mert ugye itt hűti magát, tehát az egyik oldalon beszívja, a másik oldalon a felmelegített levegőt kifújja, tehát kell, hogy tudjon itt a hűtőrácsok körül járni a levegő ahhoz, hogy normálisan tudjon működni, tehát nem szabad nagyon szorosan körülpakolni a csomagtartóban, hanem így kell, hogy legyen neki helye a szellőzésre. Sziasztok! Utazásunk 4. napja, április 7-e. Elindulunk egy körülbelül 15 kilométeres túrára, amiben Kőszeg belvárosa is érintve lesz, úgyhogy városnézés is jön, meg elvileg ennek a túrának az a neve, úgy töltöttük le valahonnan az útvonalat még 1,5 éve, akkor már voltunk itt egyszer, hogy Kőszegi panoráma túra, úgyhogy elvileg egy csomó szép kilátás is lesz, nyilván majd ezeket mutatni fogom, és ezen kívül meg még Kőszeg egyik lángosozóját is felkeressük, itt is voltunk már, ha már egyszer arra járunk, úgyhogy gyertek velünk ma is. Első helyszínünk az útvonalon az Óház. Ez, hát én úgy nézem, hogy valaminek a romja, amit aztán részben újjáépítettek, és kilátó lett. Menjünk fel, nézzük meg. Gyere, Cocu! Mehetsz!
De akar. Fújt egyet. És az ott Kőszeg a távolban, hát nem is olyan nagyon távolban, ez néhány kilométer lehet innen. Kicsit szomorú látvány, amikor ilyen szinten van learatva egy erdő, ráadásul pont a túraútvonalon, de hát biztos szükség van. Egyébként most itt a Kőszegi hegységben azt tapasztaltuk az elmúlt napokban is, hogy eszméletlenül sokat tudott a háttérben is kivágott, felhalmozott fa. Én nem tudom, hogy most milyen céllal kell itt ilyen iszonyatos nagyüzemi fakitermelést végezni. De valami oka biztos van, de az egész hegységben nagyon sok, és mindenféle fafajta, fenyőtől kezdve minden, amerre jártunk, mindenhol eszméletlen nagy mennyiségekben. Nézd meg, ott is. Ott vannak a felhalmozott. És akkor ráadásul pont itt kicsit olyan diszonánsnak tűnik ez a tábla, ahol a Szombathelyi Erdészet arra kér minket, hogy védjük közösen az erdei életközösséget. Hát jó megvédték. Ugye ez mi? Ezek a romok, azt nem tudom, de érdekes módon itt gyakorlatilag 20 méterre itt van egy ilyen 7 forrás nevezetű pihenőhely. Vannak források is valóban, mindjárt mutatom. Aha. És itt a Kőszegi hegységben van szalamandra is, egyébként több helyen ki is van írva, hát ott van, több helyen ki is van írva, hogy vigyázni kell rá. Jaj, potyós. Itt az órán látod, ott az a jobbra mutató irány, arra kell mennünk, tehát pontosan itt vagyunk, ahol a túraútvonal kell, hogy legyen. Hát ez van itt. Itt is így lezúztak mindent. Lehet, hogy itt volt valamelyik fána jel, nem tudom, most egy ilyen giga taposás van, amit ez a fakitermelőgép csinált. Most megpróbálunk ezen elindulni. Nem tudom, hol lehet az út egyébként. Itt kéne, hogy legyen. Olyan, mintha, nem is tudom, egy ilyen meteorbecsapódás után lennénk. Aha, ott a jel, ott van a fán. Úgyhogy ja, hát itt egy kicsit egy ilyen 100 méteren elveszett az útvonal, megszűnt létezni. De igazából a jel ott van, de az út azóta se lett meg.
Coco. Arra. Na, itt van egyébként, itt látszik az ösvény, csak hát hogy úgy mondjam, kidőlt növényzettel van borítva. Egy ekkora követ már el kell nevezni, ez az ördögtányér. Jaj, de ügyes a szalon, na! Szá! Mi van az ördögtányérján, kiskutyám? Valószínűleg itt a közepén lévő ilyen bemélyedés miatt nevezik annak, ami az. Mondjuk ez elég érdekes, hogy ez pedig gondolom természetes úton jött létre. A következő úti célunk a 8 méter magas vasbeton kereszt volt, amelyet 1936-ban építettek a trianoni békeszerződés mementójaként. Gyere, Coco! Amikor legutóbb itt voltunk másfél éve, akkor itt olyan teljes köd volt, és itt egyáltalán nem látszott semmi, hogy itt milyen a panoráma. Úgyhogy most még jó, hogy eljöttünk, mert így viszont látszik. Az az oldal egyébként már Ausztriában van. Ezzel együtt, hát természetesen a természet ott is olyan, mint nálunk. Ilyen szempontból, kirándulás szempontjából nem veszed észre, még ha hát majdnem minden más szempontból is eléggé szembeötlő a különbség. Innen csak pár perc séta a Kálvária templom, melynek elődjét 1727-ben építették deszkából, majd később kőből. Jelenleg szépen felújítva, de zárt ajtókkal várja a turistákat. Ilyen az, amikor szalonnal jól érzi magát. Ha? Szal? Jó, van.
valahol itt majd mindjárt megkeressük, volt, ha jól emlékszem, egy olyan bunker, ahol a Szent Koronát őrizték egy darabig, és itt fönt pedig van valami Nagy Magyarország térkép. Gabi, nem mutatjuk meg a nézőknek? De mi már láttuk egyszer, hát azt elmondom így előre, hogy nem érdemes megmászni ezt a lépcsőt, ha erre jártok, de hogy ezt el is higgyétek nekem, most meg is mutatom. Na, azt mondja, figyelj, Szent Korona Emlékpark. Na ezt nézd meg. Szóval azt írja, hogy ezen a helyen őrizték 1945. március 18 és 27 között a magyar Szent Koronát, 33 éves száműzetése előtt. Ez egy bunker. És ott bent villog egy lámpa. El tudom képzelni, hogy látogatható, mert itt belesve normális állapotban van belül, de hogy mikor van nyitva, semmilyen információ nincs kiírva, úgyhogy ezt nem tudjuk, nem tudom, hogy egyáltalán ez látogatható-e. És egyből egy ilyen történelmi városrészbe csöppentünk. Hát ezek a házak, hát szerintem ez mindegyik 100 éves minimum, ami itt van ezen az utcán. Mindegyik ilyen baromi régi házak. Gyerünk, szóval.
És közben annyira elkezdtem enni, hogy elfelejtettem majdnem róla felvételt készíteni. Itt a forráskop melletti lángosos bódé tudom ajánlani, nagyon jó, könnyű a tészta, elég nagy, nem drága, szuper. A dízelfűtőt, aminek a beszereléséről nemrég volt videóm, minden reggel használtuk néhány órát. A kinti 1-2 fokban bent is lement a hőmérséklet 10-12 fokig, de a fűtővel hamar kellemes lett a klíma, így azért sokkal könnyebb felkelni a meleg paplan alól. Ja! Sziasztok, jó reggelt! Következő nap reggel. Ez az utazás ennyi volt. Indulunk haza. A helyszíneket, ahol parkoltunk, meg a túránk útvonalait, a 2 túra útvonalait berakom a videó leírásába. Ott megtaláljátok. Remélem, hogy tetszett ez a videó. Hogyha esetleg valamiért nem vagy még feliratkozva, de hasonló videókat látnál a jövőben is, akkor itt az idő, hogy megtedd, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!